Üdvözlöm a Headclash Underground zenei magazin nézőit! Ez immár a 5. adásunk. Jelenlegi beszélgető partnereim a miskolci székhelyű, de jelenleg már a fővárosban élő Svoid zenekar tagjai. Szevasztok! Üdvözlet mindenkinek! Áprilisban jelent meg a másik nagy lemezetek. Többek szerint ez az idei év egyik legjobb alkotása itthon, underground körökbe. Ti hogy látjátok ezt? Milyen visszajelzések érkeztek a lemezre? Az én baráti és haveri körömet megosztotta a lemez. Gondolom, sejtitek, hogy mire gondolok. Köszönjük szépen a megtisztelő szavakat, elsősorban. Igyekeztünk elrugaszkodni attól a zenei világtól, ami az első lemezt jellemezte, és minden szempontból egy új fejezetnek szántuk a második albumot. Éppen emiatt lett sokféle, illetve kifelé mutató a black metal gyökerekből. Valószínűleg ez okozza azt a tényt, hogy valakinek ez már túlságosan a határokat feszegeti, de részünkről ez egy szándékos koncepció, ami tulajdonképpen mindig is jellemzett bennünket. Így a zenei határok sosem voltak lényegesek számunkra, ezért is fértek bele már az első időktől formabontó feldolgozások is, és most pedig egy olyan albumot akartunk csinálni, ami minket is motivál minden értelemben. Hol dolgoztatok, meddig tartottak a felvételek, és ha jól tudom a borítóból, akkor nem használtatok külső fület, tehát saját magatok vagytok a zenei rendezők is. Így van. Először az utolsó kérdésre válaszolok, tehát maga az anyag komponálása az valóban a zenekar berkein belül zajlott, viszont a felvételek rögzítésében is törekedtünk arra, mint a zenei anyagnak a megírásában, hogy ne zárjuk magunkat rossz értelembe véve korlátok közé, így egy olyan hangmérnököt választottunk, aki végül végső formával öntötte a megszólalást, aki igazán még nem is dolgozott extrém anyagon, metal anyagon, viszont hatalmas nagy hozzáértéssel állt az egészhez, mert sok más referenciája már volt. Korábban dolgoztam vele több más kontextusban is, és ezért gondoltam rá. Somogyvári Dánielről van szó, egy kifejezetten ismeretlen név tehát ebben a műfajban, viszont valóban olyan dolgokat tudod hozzárakni, amit egy rutinból dolgozó metal hangmérnök eszébe se jutott volna, hogy beletegyen, és nekünk erre is szükségünk volt. Antikozmik metalként definiáljátok magatokat. Ugye a szövegeiteknek van egy ilyen okkult éle. Aki járt már koncerteteken, láthatta, hogy elég úgymond rituálékat adtok. Tudom, hogy ez egy ilyen személyes kérdés, de ha bővebben lehetne a szövegekről is, hogy honnan szerzed például az inspirációt, amikor a szövegek készülnek? Először is az antikozmikus élről szeretnék beszélni. Ez már a legelső időktől egy ilyen elkülönülés a black metaltól, mint műfaj, ugyanis mindannyian ezt egy lezárt dolognak tekintjük, és nem akartunk multidézésbe bocsátkozni a Svoid kapcsán. Ezért lényegesnek tartottuk inkább az okkult vonalnak, a spirituális vonalnak az erősítését, tehát ez nem egy létező zeneszerkesztési elv, hanem ez leginkább az elutasítást, az antikozmoszt foglalja magában, ami időről időre visszaköszön a zenei világunkban és a szövegvilágunkban is egyaránt. Nem akartuk már nem akartuk bármilyen jelzővel egy adott skatujába bezárni magunkat, és ezzel elvágva a lehetőséget a további fejlődéstől, illetve progressziótól. Ez már az első időket is jellemezte, úgyhogy ez az egész tart valahonnan valahová. A szövegekről pedig annyit, hogy elsősorban személyes dolgok ihletik. Főleg a korai időkben merítkeztem sokat, leginkább tradíciókból, olyan dolgokból, amik átíveltek korokat. Minden ugyanarról a tőről fakad ebben az értelmezésben, tehát a spirituális dolgok Tiamattól kezdve egészen a mezopotámiai sötét istenségeken keresztül ez egy időről időre visszatérő és mindent keresztül hasító dolog, amit mi káosznak nevezünk és aként értelmezünk. Ez íveli át a szövegvilágot,
és ebből lett kisavazva a második lemezre a spirituális él, ami a mitológiai oldalt illeti. Most már inkább ezeknek a hatásoknak a megélése és a halálközpontúság dominál benne. Elég aktívak vagytok koncertfronton, az év elején én láttalak benneteket a Marduk előtt, volt itt egy olasz doom banda, az Abyss Magriff, velük játszottatok 3 bulit, most nemrég az Age of Agonit kísértétek. Milyen tapasztalatokat szereztetek, milyen helyeken játszottatok, és hogy látjátok, hogy az embereknek mennyire jött át ez a mondani való? Úgy gondolom, hogy ahová underground zenekarként eljuthattunk az országon belül, az végülis minden értelemben megvalósult, ugyanis a legkisebb kluboktól kezdve vidéki helyekre gondolván elsősorban egy Dürer nagy színpadig is eljutottunk, illetve a külföldi koncertek is voltak már elég jelentős helyeken, elég jelentős zenekarokkal. Emiatt azt gondolom, hogy az underground éle az már a határait feszegeti ilyen szempontból, de mindegyik tapasztalás más miatt volt hasznos a zenekar evolúcióját illetően. Tehát 2014-ben kezdtük a külföldi koncertezést, akkor mentünk a Mayhemmel egy kisebb körútra. Az betekintést engedett az ilyen nagyobb volumenű koncertek, illetve turnék lebonyolításába. Az egésznek az atmoszféráját nyilván a történelmi okokra visszavezethető jelentőségét is szem előtt tartva egy különleges tapasztalás volt. És idén pedig az Abyss Magriffet kísértük el néhány állomásra, ami szintén egy másfajta impulzus volt. Most egy doom bandával mentünk, ez most már sokkal inkább közelebb áll ahhoz a zenei világhoz, amit mi képviselünk. A Svoid mellett régebben is és jelenleg is érdekeltek vagytok más formációkban. Ugye neked van a Formorcat, te pedig ugye a Karst és a Pagan Megalith tagja is vagy. Hogy állnak ezek jelenleg, és hogy látjátok, hogy mennyire van időtök rá, mennyire fér bele a Svoid mellett? Gondolom ez élvez prioritást. Részemről mindenképpen a Svoid a prioritás, lévén az a legaktívabb formáció, illetve az egy teljes zenekarként működő dolog. Részemről minden egyéb inkább ilyen projekt jelleget élvez, időzítés, ütemezés és minden egyéb tekintetben, tehát a Svoid az abszolút prioritás. Teljes zenekarként működünk, tehát ez eléggé korlátozza a lehetőségeinket. A Formorcat az egy nagyon régi történet, és sokáig nem is volt aktív, és most is igazából a szükség miatt lett visszahozva az életbe temporálisan. Nem olyan régen Debrecenben játszottunk egy exkluzív koncertet, illetve még ezen kívül egy fellépés lesz, aztán a Formorcatnek vége. Még egy utolsó anyag is megjelentetődik, és ez fogja jelenteni a fináléját a formációnak. Karst? Igen, így van. Hát én úgy csöppentem a Svoidba, hogy ezeket a zenekarokat készítettem, illetve ezek mögött munkálkodtam, és ezek mellett még egyéb más zenekarokkal is nehezítettem a saját dolgomat szimultán, viszont ahogy a Svoid is egyre inkább aktív zenekarrá vált, én is átalakítottam az elképzeléseimet ezzel kapcsolatban, és én is a Svoidra helyeztem jelenleg a főhangsúlyt, hogy minden hatékonyabban célt érjen az, amit elhatároztunk a zenekarral. Ez azt jelenti, hogy a Karstnak a következő hónapokban meg fog jelenni egy kislemeze, illetve a jövő év folyamán érkezik a harmadik nagylemez. A Karstnak talán az a sajátossága, hogy nem erőltetjük, hanem időről időre összeinvitáljuk egymást, és így egy kicsit görcsmentesebb lesz. Korábban picit belefutottunk abba, hogy gyorsan akartunk egymás után mindent, és az is egy nagyon intenzív periódusnak hatott számunkra, de most ez az új munkamenet, ami egyébként teljes mértékben jellemző a Pagan Megalithra is. Itt egy 7 évvel ezelőtt félbehagyott nagylemez fog október 31-én
Halottak napja és a Minden Szentek környékén megjelenni. Vagy a pogány új évet is onnan számították annak idején, október 31-től. Ez a Viharjárás című lemeznek lesz a megjelenése, amit úgy szintén egy következő nagy lemez fog követni még a jövő évben, ami lezárásként tekinthető a Pagan Megalit történetében. Ahogy István is említette a Formölket terveiben, én is hasonló végeredményre jutottam, hogy a black metalt inkább mint belső forrás szeretném megtartani, és Pagan Megalit meglehetősen érvényét vesztette számomra, és szeretnénk egy megfelelően önjellemző lezárást még elkészíteni. Emellett fontosnak tartom megemlíteni, hogy Gergő is szerepel a saját zenekarában, a Paragon Zero-ban, de erről talán ő többet tud mesélni. Igen, a Paragon Zero az így a Svoid után alakult, de nincsen semmi köze hozzá. Hát pár éve megjelent kazettán az első demónk a Neverheard Distro gondozásában, illetve készül a nagy lemez, ez már csak felvételre vár, valószínűleg a következő év folyamán fog megjelenni. És így a Svoidba én 2013-ban csöppentem bele, István felkérésére, illetve megvolt a közös kapocs, mert Dániellel én már 2008 óta úgymond folyamatosan együtt zenélek különböző formációkban. Nagyon szépen köszönöm, és köszönöm, hogy csak az adás kedvéért hamarabb lejöttetek a Cibisvárosba. Várjuk a 2017-es évet, mit hoz a Svoid számára. Köszönöm. You lunar serpents devour the sun by the storming voices of our inner devotion. Alice egy projektzenekar Finnországból. Zenéjük különböző metal stílusuk olvasztó tégeje, de a hangsúlyt a dallamra és a hangulatra helyezik. A banda minden egyes számban más-más énekessel dolgozik, dalaikat hazájuk nyelvén finnül adják elő. Egyszerre csak egy dalt jelentetnek meg, ez a koncepció a hangzásvilágot tekintetve sokoldalúságot visz a zenéjükbe.
2016. december 9-én a megújult fővárosi showbarlangba költözik a Full of Anger Underground Metal Fesztivál. Immár 2 színpadon a Christian Epidemic, a Cseh Tortári, a szlovák Abstract, az Atame, a Crow Hill Tales és a Morholt zenekarok képezik a program részét, természetesen az Angerseed mellett. Az eseményen korai kaponyítás és kezdés várható, aki nem akar lemaradni, annak érdemes időben érkeznie. Kövessétek az esemény Facebook oldalát, ahol minden más információt megtalálhattok. A thrash, hardcore, death, stoner műfajok brutális elegyét alkotó Blissful Lunacy zenekart 2014. decemberében alapította Maracskó András dobos és Pribéli Miklós basszusgitáros énekes. Később csatlakozott hozzájuk Ács József és Kantó Ferenc gitáros. Terveik szerint az első daluk megjelenésétől számítva minden második hónap 1-én megörvendeztetik a nagy érdeműt egy új dalocskával. Legközelebb december 16-án Budapesten a Kék lyukban lehet velük találkozni. Headcrusher Underground Music Magazine. Üdvözlöm a Headcrusher Underground zenei magazin nézőit! Következő beszélgető partnereim egyenesen Budapestről érkeztek, hogy rövidesen megjelenő új nagylemezüket promotáljuk. Jelenlegi vendégeink a fővárosi Winterheart zenekar. Szevasztok! Szevasztok! Nagyon örülök, hogy elfogadtátok a felkérést és leutaztatok csak emiatt hozzánk a Civisvárosba. Azok kedvéért, akik csak most hallanak először a Winterheart nevet, arra kérnek a benneteket, hogy a kezdeti évekről foglaljuk már össze egy pár mondatban, hogy mit lehet amit tudni rólatok. Hát a Winterheart, mint olyasmi, az én egyszemélyes zenekaromként indult. Valamikor 2007 környékén kezdtem el olyan szinten foglalkozni a zenéléssel, hogy akkor most írjunk számokat, írjunk egy albumot. Akkoriban egyébként meg is írtam egy ilyen konceptalbumot, elkezdtem zenekartársakat keresni. Ekkapcsán
találtam meg Nagy Pétert, aki végül dobosként beszállt 2009-2010-ben, nem is tudom őszintén szólva, nagyon régen volt, és akkor vele ketten elkezdtünk dolgozni ezen a 7 számon egyébként, ami akkora már kész volt, és föl is vettük házi körülmények között ezt a 7 számot, ami végül a legelső albumunk, a My Journey to Suicide címet viselte. Ezt úgy vettük fel, hogy a Peti dobolt, én pedig minden mást játszottam rajta. Mint mondtam, ez egy konceptalbum, tehát egy történetet mesél el, nem csak számok egymás utánja. Ez egyébként egy egész jó bemutatkozó dolognak tartottuk mi is, illetve a média is, vagy a közönség is. Közben elkezdtünk koncertezni, és ehhez kerestünk egy basszusgitárost. Közben már elkezdtük írni a második nagylemez számait, ezt már nem úgy, hogy én megírtam mindent, hanem abszolút közösen dolgoztunk. Mindenki abszolút szabad kezet kapott, hogy mit csináljon, tényleg egy ilyen impulzív zeneírás volt. Közben koncertezgettünk, és amikor eljutottunk a második nagylemez felvételéhez, akkor lépett Gábor be a zenekarba, mint basszusgitáros, és a második nagylemezen már ő szerepel. Ez a Facing What I'm Becoming címet viselte, ez is egy koncepciólemez, tehát egy történetet mesél el, az önmagunkkal való szembenézés folyamatát, hogyan leszünk azzá, ami és hogy ennek milyen következményei vannak. Ezt is egyébként egy ilyen házi körülmények között vettük föl, nyilván ennek anyagi, meg technikai okai is voltak. Közben éppen az album megjelenése előtt szálltam be, mint session gitáros, azért, hogy Ádám kezébe tudja venni az éneket, csak is az éneket, én azért a gitárt átvettem tőle teljes mértékben. Így működtünk, hogy Zsolti gitározott, Gábor basszusgitározott, Peti dobolt, én pedig csak énekeltem. Aztán megjelent ez a lemez, és aztán végül én is visszavettem a gitárt, hiszen az új album, ami apropóján most itt vagyunk, az már teljes mértékben 2 gitárra van írva, tehát gyakorlatilag a lemez 90%-ában mást játszik a 2 gitár. Úgy érezzük, hogy ez a felállás, vagy hogy mondjam, ez az album most teljesen csúcsosodik, kiteljesíti azt, amit ma Winterheartnak hívhatunk. Ezzel el is érkeztünk akkor napjainkig. Nothingness címmel jelent meg az új nagylemezetek. Egy Szentendrei stúdióban dolgoztatok. Mennyire jött be a számításotok a stúdiót illetően? Hogy teltek ezek a dolgok? Stúdióban nagyon nagy szakmai segítséget is kaptunk, tehát abszolút elégedettek vagyunk ezzel az egész felvétellel kapcsolatban. A végeredménnyel szerintem mindhárman kijelenthetjük, hogy abszolút elégedettek vagyunk. Rettentően, tehát Erik, aki a stúdióban ott nem tudom, hangmérnök, vagy hogy hívják, támogatott minket folyamatosan szakmailag is, tehát nem csak egy külső fül volt, aki azt mondja, hogy ő ezt és ezt hallja, hanem szakmailag is hozzá tudott tenni, tehát olyan is volt, tehát nem szólt bele abból, hogy mit játszunk, esetleg egy nagyon picit, hogy játszunk, tehát volt, hogy változott ott a zenénk. Szakmailag Erikkel abszolút meg vagyunk elégedve, nagyon jól csinál, a hangzást nagyon szeretjük, tehát szerintem ez egy ilyen letisztult hangzás, tehát te hallottad már, nem egy tipikus black metal zsizsi, milyen hideg északi hangzás, hanem egy ilyen jól érthető, már alig torzított, ezért nyilván nem igaz, de hogy egy jól érthető hangzás van, és ezt is akartuk, és ezt sikerült elérni. Az új szólóanyagon suicidal metalként definiáljátok magatokat. Mit jelent számotokra ez a megfogalmazás? Igazából most nem akartuk magunkat black metalnak hívni, mert tény, hogy black metal alapokon nyugszik a zene, azért ez nyilván kétségkívül maga az ének miatt, itt-ott a dob miatt, a gitár témák miatt, de tisztelve az igazi black metal zenekart nem akartuk ezt a kifejezést használni, hiszen
nekünk rengeteg kísérletezős témánk van, akár a post-rockból merítünk, akár ilyen progresszív metalból, például a dobosunk nagyon szereti az ilyen progresszív dolgokat, és ezt bele is teszi, mi is szeretjük. A mi zenénk nagyban eltér attól, amit úgy black metalnak hív az ember, de tény, hogy azon alapszik, de mondom, tisztelve az igazi black metalt, mert mindannyian black metal rajongók vagyunk, nem akarjuk magunkat black metalnak hívni, és így adta magát, hogy metal, suicidal, hiszen az ének téma, meg talán a gitár témák is inkább egy ilyen szomorú irányba mennek el, ezért így kitaláltuk ezt igazából. Az angol és magyar dalszövegek témája főként a halál és az elmúlás gondolatait járják körbe. Egy eléggé pessimista élt kap így a lemez. Honnan fakad ez belőletek? Hát, mint mondtuk, ez egy ilyen impulzív zenélés, tehát nem egy ilyen most nagyon megy a ilyen-olyan black metal, most nagyon megy a nem tudom, ezért én most ilyet írok, mert ez tetszik. Én rengeteg zenét hallgatok, nyilván a srácok is sokfajtát, nagyon sok mindent tetszik, nagyon sok mindent szeretnék én magam is játszani, amire így hallgatom, és de jól lenne játszani. De nálunk ez nem így működik. Mondtuk, hogy a mi zenénk ez abszolút egy ilyen ösztönös, impulzív zene. Én úgy gondolom, hogy főleg ez a zenei stílus, ennek nagyon őszintének kell lenni. Tehát ez, amit nem csinálsz úgy, hogy én most ilyet akarok, mert ennek mondjuk divatja van. Nem, mintha ennek valaha is lett volna, vagy valaha is lenne. Szerintem, hogyha az érzelmekről zenész, akkor azt csak úgy tudod csinálni, hogyha teljesen magadat adod. És hogyha én leülök gitározni, vagy leülök zenét írni, ami egyébként így egyszer csak jön valahonnan, akkor ez jön belőle. Nem tudom miért, ezt nem úgy kell elképzelni, hogy hazamegyek, és akkor magamra zárom a ajtót, és sötét minden, és utálok mindent, és fölvágom az erémet, nem. Én is egy olyan ember vagyok, mint bárki, nem igaz, mert jobb vagyok, mindegy. Szóval ezt nem úgy kell elképzelni, de hogyha zenélek, akkor csak ez jön ki belőlem. Nem tudom miért. És szerencsére a srácok is tudtak ezzel azonosulni, ami tök jó. És ugyebár maga így a Suicide megfogalmazás, hát Ádámnak a dalszövegei ugye elég elvontak, ezeket élettapasztalatból szoktad így írni, hogyha jól tudom, ezeket szoktam. Igen, én nagyon meg tudom élni az érzéseimet, és én úgy gondolom, hogy az ilyen negatív érzelmek, mint mondjuk a depresszió, sokkal intenzívebb, mint egy öröm, vagy egy agresszió akár, vagy egy büszkeség, valahogy engem jobban megfog a szomorúság. Tehát az, ami igazán sokáig tart, az, ami igazán belét karcol, ami így a gerincedig hatol. És szerintem így a zene is pont erről szól, amit így meghallgatsz, és így végig lútbőrzik az egész tested. És erre a negatív érzelmek kurvára képesek, szerintem. Van egy saját szervezésű fesztiválotok, aminek keretén belül már több underground nagyobb név tiszteletét tette hazánkban. Mikor várható ennek a folytatása, és mennyire idő- és pénzigényes ennek a megszervezése? Igazából úgy voltunk ezzel a fesztivál, hogy ezt így mindig októberre szerettük volna tenni, de hát idén is az októberben nem tudom, szinte minden napra jött valamilyen nagyobb név. Hozzá nagy zenekarok. Igen. Tehát idén a Sekmeret akartuk elhívni, de végül ezt úgy oldtuk meg, hogy ilyen lesz az Infernal War október 15-én, és ott szerencsére a Terranisszal így meg tudtunk egyezni, hogy akkor oda benyomjuk őket. Így hát nem is nagyon akartunk így októberre mást. Nem akartunk ellenbulit, mert igen. Ez nem erről szól. És ez érdekes, mert annak idején az volt ezzel a cél, hogy végre legyen valami underground élet, és ezért kezdték el a srácok főleg, meg kezdtük el közösen is ezt szervezni, hogy legyen valami. Most pedig lépten abba ütközünk, hogy egyszerűen nem tudunk egy koncertidőpontot lefixálni, mert előtte, utána mindenhol van egy másik koncert, ami kurva jó. Ami nagyon jó, és tehát tényleg azért indítottuk, hogy elegünk volt abban, hogy nincsenek black metal koncertek. És akkor majd mi magunk megszervezzük. És most már ott tartunk, hogy lassan már nem tudunk szervezni valamit, anélkül, hogy ne legyen előtte plusz-minusz egy hónappal egy másik black metal koncert. Úgyhogy, de ez jó. Csak most már másfajta nehézségek vannak, mint régen. Mert ez így is jött ki, hogy alapvetően október 8-án lett volna, azt hiszem a Sekmettel a koncert. Igen, és csak pont akkor lesz a Frostnak a 10 év, vagy 20 éves igen, aztán kiderült, hogy egyszerre. Igen. És
és ezért visszamondtuk, és ezért benyomtuk őket a Infernalból elé. Tehát, hogy lassan ott tartunk, hogy igazkedni kell, hogy kinek mikor legyen black metalja, de ez nem baj. Idén lényegében kimarad most, de úgy tűnik, hogy áprilisra sikerült megfognunk 2 zenekart. Ugye mindig próbálkozunk ilyen különlegesebb zenekarokat elhívni, akik nem nagyon játszottak Magyarországon. Most olyat sikerült megfogni, hogy nem csak Magyarországon, hogy Európában nem nagyon játszott még az zenekar. Már nem a szervezet, csak nem mondhatjuk el sajnos a szervezés alapján. Kérés volt. De ezt megígérhetjük, hogy ez egy nagy buli lesz. Hasonló az előzőhöz. Te ott voltál az előzőn. Igen. És hasonló lesz ahhoz hangulatában, tehát egy ilyen depresszív black metal cuccot kell elképzelni. 2 külföldi zenekar lesz, az egyik még soha nem játszott Európában, az egyik pedig egyszer volt Magyarországon összesen, úgyhogy már le van fixálva, már minden, csak sajnos még nem mondhatjuk el, mert a turné szervező nem engedte még meg, gondolom le akarják fixálni az összes időpontot, de lesz. Örömmel hallom ezeket a szavakat. Arról lennék még kíváncsi, hogy mennyire lehet rentábilisan kihozni egy ilyen koncertet, fesztivált, és ez kapcsolódna is már a még következő kérdésemhez, hogy ti hogy ítélitek meg a jelenlegi pesti underground életet, hogy az extrém, durvább elvont zenéket nézzük? Jó kérdés, rentábilisra. Nekünk sose volt célunk a profit, talán most sokan hülyének néznek emiatt, de mi tényleg azért akartunk koncerteket, és azért mai napig azért szervezünk, hogy legyen. Illetve nem titkolt szándékunk, hogy kapcsolatokat építsünk. Ezáltal nagyon sok olyan zenekart tudunk Budapestre hozni, akik amúgy nélkülünk soha nem jutnának Budapestre, ugyanakkor ilyenkor általában az a kérésünk, hogy akkor ők is hívjanak vissza minket. Tehát például így jutottunk el több külföldi országban egy ilyen oda-vissza hívásos alapon. Ez egyébként pénzügyi téren nagyon ritkán, mi úgy vagyunk vele, hogy ha már nullára kijön, már rúgunk. Tehát mi tényleg nem a pénzét csinálunk. Vannak bulik, amint te is voltál a Nocturnal Depression-ös buli, ami például pozitíva jött ki, akkor előző évben volt egy Self-Stand Live Witchcraft buli, ami nagyon-nagyon jó sikerült, az is pozitíva jött ki, de általában ahogy sikerül igazából mindig reménykedünk, hogy legalább nullára kijövünk, tényleg más célunk nincs, aztán ahogy sikerül igazából próbálunk azért nyilván mi is nem a saját zsebünkből finanszírozni mások szórakozását, hiszen azért nem vagyunk szeretett szolgálat, de tényleg itt a fő célpont csak az, hogy legyenek koncertek és legyenek lehetőségei olyan zenekaroknak ide jutni, akiknek amúgy nem lenne, de nem titkolt szándékunk az, hogy mi is mehessünk ezáltal, tehát azért szerintem ez egyébként nagyon sok zenekarral így működik oda-vissza. Pesti Underground, nem tudom. Szerintem most nagyon jól áll a pesti black metal underground, nagyon jó zenekarok vannak, egyre több koncert van. Nekem nagyon tetszik egy ilyen új irány, amit képvisel például a Svoid. Egyébként nekem, tudom, hogy megosztó, biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan nem szeretik. Nekem nagyon tetszik az új irány, amit tolnak. Mi ugye mindannyian baromi nyitottak vagyunk zenével, tehát nem csak egy ilyen cső black metalt hallgatunk. Van ez a nem is tudom, Big Fan, vagy nem is tudom, az is egész jó. Akkor, amit nagyon szeretünk, például a Kolp, azt mindannyian a Kolpot. Az így testületileg? Igen, így hangulatban, amilyenkhez úgy gondoljuk, hogy illik, bár más a megvalósítás, az biztos, az övéke azért sokkal egy ilyen hidegebb, egy ilyen raw megközelítés, amilyenhez képest, amilyen sokkal letisztultabb, de úgy hangulatban talán hasonló. Örülünk, hogy egyre több zenekar, nyilván a szegediek, tehát amit csinálnak, az abszolút. Tehát az Inner Waking Fest, én sosem gondoltam, hogy Magyarországon lesz egy ilyen színvonalú black metal fest. És nem akarok benyalni, nem arról van szó, de tényleg sosem gondoltam, hogy Magyarországon lesz egy ilyen színvonalú black metal fesztivál, mint az Inner Waking. Igen, ez örömteli, és amúgy hihetetlen, hogy a Ginula Berték mennyi kemény underground black metal zenekart, ilyen kemény vonalast úgy értem a keményt elhívnak. Rövidesen vele is beszélgetünk majd egyébként. Azt szeretném még megtudni, hogy jól tudom, akkor idén még jelenésetek van Csehországban egy nagy fesztiválon, mit kell erről tudnunk,
és mi is lesz ez pontosan? Illetve hogy sikerült nektek oda keverednetek? Hát pont úgy sikerült egyébként részben, egy ilyen visszahívásos alapon, bár ez nem teljesen igaz. Ez a Phantoms of Pilsen Fesztivál, ami idén a 10. lesz, úgyhogy évente egy van, tehát ezt 10 éve kezdték. Én úgy indult az egész, hogy 4 évvel ezelőtt én elmentem, mert Margaret, meg Make a Change to Yourself volt, és akkor hát így akkor el kell mennem, egyedül elmentem, és ott valahogy nem is emlékszem őszintén, szóval összehaverkodtam a főszervezővel, és akkor elkezdtünk így e-mailezgetni, stb. És egyszer csak akart jönni a zenekarjával Magyarországra, és akkor mondtam, hogy gyertek, persze leszervezünk egy koncertet. Ez a Panic Eden a zenekar, egyébként ilyen folk black metal vagy pagan black metal-szerű cucc, és végül addig alakult a kapcsolat, hogy most cserébe a pesti koncertért visszahívtak minket a fesztiválra, ami nyilván egy óriási lehetőség. Idén is, nem is tudom, nagyon nagy zenekarok lesznek, Vulture Industries, Fides Inversa, Kult, nem is tudom, Silva Nigra, Necrophagic lesz, tehát egy nagyon nagy zenekarok, ez egy 2 napos fesztivál, nekem már ez lesz talán a 4. vagy az 5., mert amióta elmentem egyébként azóta minden évben járok. Ha zenekar van olyan, amit szeretek, ha nem, akkor is, mert az egész egy ilyen nagyon, nagyon jó hangulatú fesztivál. Úgyhogy végül is hát így sikerült, úgyhogy nagyon, nagyon örülünk ennek a lehetőségnek, mert nyilván ez egy komoly dolog, profi színpad, egy fesztivál, egy hatalmas fesztivál, úgyhogy végül is. Így alapvetően is Csehországban nagyon szívesen megyünk, mert eddigi tapasztalataink is csak azt mutatják, hogy a Csehországban a közönség és a zenekarok, akik már így hát úgymond barátaink lettek, mert zenéltünk nem egy cseh zenekarral együtt. Nagyon, nagyon jó hangulatban telik minden egyes ilyen cseh út, és nagyon szívesen megyünk oda. Igen, elmész egy ilyen 20 000-es cseh városba, egy ilyen mondjuk ki ismeretlen zenekarként, és kapsz szállást, kapsz kaját, kapsz piát, és kapsz egy minimális pénzt is, és ott vannak a nézők, akik nyilván soha nem hallottak rólad, és mégis ott vannak, és tombolnak, és örülnek, és aláírást kérnek, és CD-t vesznek. Igen, hát valahogy én is ezt látom, hogy kint ez sokkal jobban működik, vagyis úgy működik, hogy kéne működnie, hogy mi ennek az oka, azt nem tudom én sem megfejteni. Úgy gondolom, hogy a csehek sem élnek nagyobb életszínvonalon, mint például mi. Nem tudom, hogy mi az oka, ott több a rajongó, vagy jobban érdekli ezek a dolgok az embereket. Köszönöm szépen, zárásképpen arra volnék kíváncsi, hogy kik és milyen zenék inspirálnak titeket. Hát itt inkább így a hatásokra gondolok, vagy akikből úgy érzitek, hogy impulzusot nyerhettek. Mindig vannak ilyen tervek, hogy akkor na most majd ilyet szeretnénk, ilyesmit, ehhez hasonlót, mert nagyon szeretjük, tök jó hangzik. De igazából mindig az történik, hogy akkor így ezek után elkezdünk zenélni, és csak a saját dolgaink jönnek ki. Hát, inspiráció nem is tudom, mi lehet. Rám nézel, én speciál pont a gyorsabb zenék híve vagyok. Ez vicces, mert amit tehát kurvára nem Igen. Tehát én speciál pont úgy szoktam megírni a témáimat, hogy így összegyúrom a 2 gitárból, meg ugye a dobba így próbálom ugye a ritmust egyeztetni. Hát meg néha azért beleszólok, hogyha minimálisan tudok a dobba, így kicsit gyorsítsunk rajta. Nem mindig valósul meg, de... Furán hangzik, de az inspirációnk tényleg a saját hangulatunk. Egyébként nagyon sokfajta zenét, nyilván mindenkinek van kedvenc zenekara, vagy nem kedvenc zenekara. Én például a post-rockot imádom, egyébként ez Zsolt is. Ez mondjuk van egy-két ilyen post-rockos hangulat az albumon. De tényleg, ami születik. És erre egyébként nagyon büszkék vagyunk, hogy nem mesterkélt a zenénk, hanem tényleg szívből jön. De kicsit búzisan hangzik, de tényleg erről van szó. Ha már Winterheart, de tényleg. Nagyon szépen köszönöm. Esetleg van-e, amit még hozzátennétek a dolgokhoz? Hallgassátok meg a lemezünket,
A zenekartól beszerezhető egyébként, elérhetőséget majd úgy is megjelenítetek. Nagyon fasza lett, és nagyon büszkék vagyunk rá, tényleg, úgyhogy támogassátok a zenekart. Nagyon szépen köszönöm. Az Exil zenekart 2008-ban alapította Nader a gitáros. Zenéjüket a metal zenének, leginkább a thrash metalnak az aranykora, a 80-as évek régi iskolás mesterei inspirálták. Ezt a vonalat ápolva zenéjük agresszív riffekre épül. Első nagy lemezük a Haunt Helmet Productions keretein belül látott napvilágot 2012-ben Suspended Society Mutilated Variety címmel, és 11 gyors, agresszív death metal elemeket is magába foglaló dalt tartalmaz. 2016-ban mindössze egy kis lemezük jelent meg Sickening Creature címmel. ...2016. december 14-én méri el Budapestet a Death is Coming to Europe elnevezésű turné, melynek keretén belül jön az underground körökben kultikus státuszú amerikai death thrash horda, a Sadistic Intent. Turnépartnerük a belga The Human és a brazil Visceral Slaughter. A hazai supportot Szeged egyik legjobb death metal alakulata, azaz a Gravecrusher és a szemtelenül fiatal győri thrash reménység, az Inhalátor adja. Jegyek már kaphatóak elővételes áron
Bővebb infót az esemény Facebook oldalán találhattok. Ivanics Dániel, Bölcskei Tamás, Brian Máté, Fűr Balázs, ők alkotják a 2014-ben Budapesten alakult modern death metalt játszó Nest of Plague zenekart. Zenéjüket a metal családján belül sok irányzat inspirálta. Dalainkban szerepelnek mind az odavágós slam, breakdown, blastbeat témák, mind a dallamos részek. A srácok idén augusztusban rögzítették debütáló kislemezük anyagát Simon István közreműködésével a No Silence stúdióban, amely szeptember 30-án jelent meg Nest of Plagues címmel, mely meghallgatható YouTube csatornájukon, letölthető a Bandcamp profiljukról. ...2016. december 17-én a fővárosi Traffic Clubba látogat az osztrák thrash metal Death Storm zenekar. Előttük a harmadik adásunkban bemutatott Zalaegerszegi Fenetiketek és a Dánszentmiklósi Needless zenekarok melegítik be a színpadot. Igazi underground thrash metal party várható, baráti, mindössze 1500 forintos áron. Aki teheti, tegye tiszteletét aznap éjjel a Traffic Clubban.
Üdvözlöm a Headcrusher Underground zenei magazin nézőit! Következő beszélgető partnereim nem kezdő 16 éves fiatalok, közel 2 évtizede nyomják megállás nélkül az old school death metalt. Ők nem más, mint az alalövői Age of Agony zenekar. Szevasztok! Sziasztok! Köszönjük a lehetőséget, vágjunk bele! Oké. Ez év április elején jelent meg a már 5. nagylemezetek, a For the Forgotten címmel. Arra lennék kíváncsi, hogy mennyi alatt készült a lemez, hol vettétek fel, és mit lehet róla tudni. Ez ugye 10 dal, közel 3-4 órában. Így van. Hát igazából a lemez anyag megírását a akkori régi gitárosunk Ferenc Gábor írta, teljesen kész számokkal jött minden próbára. Igazából a lemez megírását tulajdonképpen szerintem egy évet nem vett igénybe. A felvételek azok a dobfelvétel Szombathelyen Dombi Bertalannál készült, a többi, tehát ének, gitár, basszus pedig a próbatermünkben Fehér Dávid Noise Lab Studio. A zene mellett mindig nagy hangsúlyt fektetettek a dalszövegekre. Nem meglepő módon most is egy ilyen harci témával álltatok elő, ez konkrétan az első világháború. Erről bővebben tudnátok esetleg, illetve azt szeretném még megkérdezni, hogy ugyanez a srác írja most is a dalszöveget, aki korábban. Igen, Kálmán Csaba régi, mondhatni gyerekkori barátunk írja. Kálmánnak volt iskolatársa, és hát az első világháború apropóját ugye a 100 éves évforduló adta, eddig is teljesen militáns jellegű szövegeink voltak. Most szerettük volna egy kicsit egy konceptlemezt szerettünk volna csinálni, ahol minden passzol, a borító, a szövegek, a zene, és hát ezért is az első világháborút választottuk. Szövegileg ez az elejétől a végig, háború lezárásáig, sőt még utána is a soproni népszavazással zárul a lemez, és mindegyik nóta egy csatát örökít meg, és történelmi hűséggel visszaadva, szóval nem ilyen légből kapott felezés és egyéb baromság. CD-n és kazettán is elérhető a kiadvány, ugye a Never Had Distro jó voltából. Milyen visszajelzéseket kaptatok eddig az anyagra? Hát igazából büszkén mondhatjuk, hogy eddig, ami visszajelzés jött, az minden abszolút pozitív volt. Úgymond rajongói részről, mint újságírók, fanzinok, tehát kritikai részről is teljesen rendben volt minden. Most igazából nyilván a hangzást is elég komoly dicséret illeti, ugyanis most eljutottunk végre oda, hogy tényleg úgy is szól a lemez, ahogy kellett is volna szólni mindig. Úgyhogy a reakciók minden onnan csak pozitívak, legalábbis. És ezt még nem mondtuk, hogy a felvételek rekordgyorsasággal, tehát mindösszesen 2,5 nap alatt lettünk. Egy országos turnén vagytok, gyakorlatilag az év első harmad óta járjátok az országot is, és az országhatáron túl is felléptetek már, jártatok Csehországba, Ausztriába, többek között a Kaltenberg Open Air-rel is lehetőséget kaptatok, hogy felléphessetek. Milyen helyeken jártatok, milyen volt a hangulat, és hogy sikerült például ez a legutóbbi, ez a Kaltenberg Open Air? Hol kezdtük? Hát, Bécsbe kezdtük áprilisban. Igen, hát igazából Ausztria volt 2-szer, aztán voltak cseh koncertek, aztán nyilván itthon is játszogattunk. Hát a legutóbbi a Kaltenbach. Nem, azóta voltunk a cseheknél, igen. Hát a Kaltenbach igazából azt kell róla tudni, hogy nyilván ott egy nagy fesztiválon, tehát az nyilván kicsit komolyabb rendezvény. Igazából az a helyzet, hogy a zenekar egyöntető véleménye alapján nem annyira nekünk való az ilyesmi. Tehát tökéletes volt minden. Tehát perfekt hangosítás, kiszolgálás, tehát minden oké volt, viszont jobban szeretjük mi az ilyen úgymond klubbulikat. Tehát élveztük, meg tökéletes volt, meg mit tudom én, tehát semmi baj nem volt, csak ez valahogy nekünk egy kicsit nem annyira. Értem. Tehát a kisebb bulikat preferáljuk jobban a mai napig.
Hozzátok köthető ugye a Total War elnevezésű hazai underground Black Trash Death Festival, ez Körmenden kerül megrendezésre a Rába partján. Idén volt a 4. alkalom, hogy sikerült ez, honnan jött az ötlet annak idején 4 évvel ezelőtt, hogy belefogjatok ebbe, és mit várhatunk majd az 5-től? Hát az egész gyakorlatilag úgy indult, hogy a mi környékünkön nincsen semmilyen hasonló rendezvény, de szerintem az országban nincsen olyan, ahol csak kimondottan Black Death Trash underground csapatokat megnézhet az ember. El kell menni ehhez szabadtéren külföldre. Hát régen mi eljártunk az Elemes Rock Fesztiválra, és az elég jó hangulatú bulik voltak, bár az nem egy kimondottan, sőt nem egy underground rendezvény volt, de hát nagyon sok régi meghatározó csapatot láthattunk ott. Aztán ennek hát ez is közeljátszott abban, hogy szerettünk volna mindenképp egy ilyen közelít. Hát először megkérdeztem ugye az Oraclimaxos srácokat, hogy velük lehetne esetleg valamit, de hát egyéb elfoglaltságok miatt ők ezt nem tudták vállalni, aztán azt mondtuk, hogy megállunk. Közben megérkezett segítségnek Gábor Tamás barátunk, a Terranisztól, és hát most az ő segítségével csináljuk. A tavalyi, vagy jobban mondva az idei, hát gyakorlatilag ugyanúgy sikerült, mint az első 4, vagy az első 3, a 4 ugyanúgy sikerült. Van egy stabil nézőszámunk, ez úgy vettük észre, hogy bárkit hozhatunk, ez se több, se kevesebb. És hát a következő évi, tehát sokat gondolkodtunk rajta, hogy megcsináljuk egyáltalán, mert nagyon sok, inkább a szívás van vele, meg a sok költség. Aztán igen, azt szeretném tudni egyébként, hogy kb. Mennyire tereli ez meg a zenekari, vagy a saját büdzséteket, mennyire zsebben nyúlós dolog ez? Hát zsebben nyúlós, leginkább a Terranisztnak zsebben nyúlós. A menedzser úrnak. Igen, hát bár mi is azért dobunk össze erre összegeket. Hát máshogy nem megy, ugye egy ilyen underground death metal fesztivált senki nem szeretne támogatni, főleg a Körmend város is. Hát ugye van ott más rendezvény is, inkább azt preferálja. Nekünk azért van egy időbeni korlátunk, hangerő korlátunk, úgyhogy azért nehéz. Hát a jövő évi már a fejünkben összeállt, hát váltás lesz mindenképpen, elhagyjuk most ezt a ilyen obszénes vonalból, nem várható többet csapat, egy kicsit komolyabb hangvételű lesz, irányváltás lesz. Eddig inkább ilyen útkeresés folyt, azért ilyen mindenféle csapatok játszhattak, voltak ilyen poénbrigádok, és ennek vége. Komolyabb lesz a helyzet minden téren. Rövidesen érkezik egy kiadvány, amin érdekeltek vagytok, ez egy 10 incses bakelit lemez. Ugye előző adásunkban a Witchcraftos már említette ezt. Ti játszottok Witchcraft-dalt, és fordítva ők Agonit. Mit szóltatok a felkéréshez? Semmit, meg közösen találtuk ki. Igazából. Ez is egy Total War-hoz köthető. A 2-es Total War-on ugye nem voltunk már nagyon szomjasak éjszaka, és ugye kitaláltuk, hogy csinálunk egy ilyent. Tulajdonképpen szerintem én vetettem fel magamnak, vagy a Káger Balázsnak, nem tudom már, de nyilván Balázs is abban a pillanatban mondta, hogy igen, Simonovics, jött a válasz, hogy 5-ös, ugye ismerjük a fiúkat, és azt meg konkrétan abban találta ki, hogy egymás számot játszunk. Tehát én mondtam azt, hogy hát mi mondtuk, hogy csináljuk mindenképp egy Witchcraft Agony splitet, mivel hogy nyilván tiszteljük egymás munkásságát, régi rajongói vagyunk a csapatnak, és Agmar meg azonnal dobta a bombát, hogy akkor egymás számait csináljuk. És megcsináltuk mi is, most már Zolik is végeztek, igazából most itt konkrét dátum szerintem november 12-e a Witchcraft 20 éves buliának a megjelenése. Most a megjelenés időpontja. Jó lesz, jó lesz. Jó, köszönöm szépen. Nem is nagyon akarlak benneteket feltartani, mert ugye még előttetek áll egy debreceni koncert. Így zárásképpen azt szeretném megkérdezni, ugye, mint a felvezetőben is említettem, több mint 20 éve zenéltek, így van némi rálátásotok a hazai undergroundra. Mi a véleményetek arról, hogy véleményem szerint, lehet én látom egy kicsit pessimistán a dolgokat, de leszálló ágban van ez a dolog, gondolok itt az elég gyér koncertlátogatottságokra. Hogy látjátok ti ezt, és szerintetek mit hozhat a jövő? Hát a Total War kapcsán ezt tapasztaljuk mi is, hogy teljesen mindegy, hogy kit hozunk ide. Ez a durván 160 fizető vendég, ez gyakorlatilag nem tud eltartani egy ilyen rendezvényt, ezért is zsebben nyúlós. Úgyhogy aki ma koncertet szervezik Magyarországon, csak a fanatikusok által működtetett dolgok mehetnek.
Azt mondjuk én hozzátenném ehhez, hogy most nyilván nem azért, mert a Totál volt nincs, vagyis hát jobban mondva Krisztián meg a Gábor Tamás csinálja, tehát nyilván benn vagyunk mi is a dologba. Azért azt hozzátenném, hogy itt a magyar szintér az ugye mindenki nagyon-nagyon kemény, mindenki nagyon megy mindenhova, mindenki ott van mindenhol, és számomra meglehetősen hihetetlen, meg inkább mondom azt, hogy szánalmas vagy nevetséges, hogy egy finn arcgót Körmenden 155 embert tud odahozni. Igazából az, hogy most konkrétan most milyen a szintér, meg mi a helyzet, én ezzel úgy vagyok most már, hogy van 2 vagy 3 zenekar, még érdekel, abban 2-ben én vagyok a dobos, úgyhogy persze nyilván vannak jó bandák, meg jó csapatok a mai napig, de tehát az, hogy módszeresen, folyamatosan követni azt, hogy most hogy alakul a szintér, meg milyen új bandák vannak, meg nem tudom, nekem ez így kicsit most már úgy vagyok vele, hogy... Hát meg igen, mindenki családos ember, most már 40 évesek vagyunk, az embernek napi szinten szerintem más gondja is van. Persze nyilván csináljuk a zenekart, csináljuk a csapatot, nyilván az elkötelezettségünk meg a hozzáállásunk az szerintem sokaknak példamutató lehet, nem azért 20 éve itt vagyunk, 5 nagy lemezzel, stb. De igazából azt mondom, hogy tulajdonképpen ezen kívül engem legalábbis személy szerint a többi annyira nem érdekel. Nyilván megyünk koncertekre, hogyha úgy van, nem csak mint úgymond zenész, hanem akár rajongóként is, de ennyi. Hát gyakorlatilag 95 óta semmit nem csinálunk más. Nem vasárnap próba van. 20 évet tart. Semmit nem csinálunk másként magyarán, mint 95. Nagyon szépen köszönöm. Szevasztok! Mi is köszönjük, sziasztok! Az Indiai és Csendes-óceán vizét is felkavarva, Jávai Malangvárosában 2009-ben szabadult a világra a Saver zenekar. Eddig egy kislemezük jelent meg Saver the Kill címmel. Saver a metal zene középkorát keveri egy modernebb, könnyen hallgatható vonallal. Egy hosszú szünet és zenekaron belüli konfliktusok rendezésének eredményeként a zenekar svéd metal elemekkel és új tagokkal folytatja az úzást, aminek első csapása a 2016-ban megjelenő nagylemezük, ami már tartalmazni fogja a már kislemezen is megjelent I Hate Myself dalokat.
Tavaly, immáron 15 év után végleg megszűnt a heavymetal.hu online zenei oldal. A főszerkesztő Hajas viszont nem adta fel a harcot, és No Obligation néven elindította a saját fanzinjét. A lap második számában 12 interjú, számos lemezkritika, koncertbeszámolók és könyvajánlók mellett egy úgynevezett merengő és egy alaplemezeket bombató rovat is helyet kapott. 64 oldal, melyből az első és utolsó 4 színesben nyomtatott. A kiadványt baráti áron elérhetitek a jobb lemezboltokban. Keressétek! Harmadik lapszámához érkezett a Blast fanzine. Az igényesen megszerkesztett 86 oldalas nyomdai kivitelezésű fekete-fehér újság nem hiányozhat egyetlen hazai underground dead grind fanatikus polcáról sem. 24 alapos interjú mellett CD, vinil és fanzine ismertetőket is olvashatunk a rengeteg szólappal teletűzdelt oldalakon. Rendeljétek meg és terjesszétek a Blast nevet, mert megérdemlik. Commandante Necrobastard főszerkesztő által vezetett Old School fanzine már 5. alkalommal támadja a hazai színteret. A kiadvány ezen számában főként a régi sulis death metal bandák kaptak lehetőséget, 10 zenekari beszélgetés, kazetta, bakelit és CD elemzések mellett filmkritikákat is olvashatunk, miközben a hazai underground művész Envil Carl grafikáiban gyönyörködhetünk. Tartalmas matéria, támogassátok! Múlt évezred végén, 1993. novemberében alakult a Doom, Power, Goth, Progressive Metalt egy kis orientális stílussal keverő szólószpár. 1995. januárjában jelent meg első demójuk Nemes egyszerűséggel szólószpár címmel.
A következő év folyamán a zenekar stúdióba vonult, hogy még addig nem hallott dalokat vegyenek fel, ám a munkafolyamatokat a gitárosukat ért motorbaleset szakította meg. Ez a sajnálatos eset 7 év csendre ítélte a bandát, ám 2015 vége felé megtört a csend, és a banda be akarta pótolni az elveszett időt, így újra alkotásba kezdtek. 2006-ban újra koncertezni kezdtek a texasi doom metal mesterek a Solitude Aeternus előzenekaraként. A nagylemezre viszont 2010. októberéig kellett várni, erre világszerte érkeztek pozitív visszajelzések olyan ikonoktól is, mint Snowy Show, aki a Memento Moriból, King Diamondból ismert, és Edgar Rivera a Solitude Aeternusból. Hello there. Greetings to all the readers of Head Crusher Online Metal Magazine. This is Bobby Coble from Death and Death DTA. Saying hello from sunny Winter Springs, Florida. Please support Head Crusher. Nice up-and-coming metal website magazine. Okay. Everybody take care and let the metal flow. Cheers. Ez volt 5. adásunk, köszönjük szépen mindenkinek az egész évi figyelmet, kövessétek továbbra is az első és eleddig egyetlen underground zenei magazint, találkozunk 2017-ben, sziasztok! Jó?